Mostanában sokakat foglalkoztat egy furcsa jelenség. A repülőgépek kondens csíkjait találják egyre rémisztőbbnek, mert azok állítólag nem oszlanak el maguktól, és néha különös alakzatot vesznek fel. Vannak, akik úgy gondolják, veszélyes vegyi anyagokat permeteznek ránk, míg mások szerint így befolyásolják az időjárást. Megpróbáltuk kideríteni az igazságot. Nagyon sok millió ember halhatna meg évente, és ennek a számát ilyen 20 és 80 millióra teszik. Megszokott égi jelenség tartja lázban az összeesküvés elméletek szerelmeseit. Sokszor látni az égen ilyen repülőgépek által kibocsátott úgynevezett kondenscsíkot. Azonban vannak, akik ezt nem a repüléssel együtt járó jelenségnek, hanem világszintű mérgezésnek tartják. Ezen a felvételen szerintem egyértelműen látszik, de magából a jellegéből is látszik, hogy nem, a hajtóműből nem így jön ki egyébként, nem így áramlik ki egyébként a kondenscsík, és most abban a pillanatban abba is maradt, tehát ez önmagában is magyarázza, hogy ez nem az volt. Tehát innen valamilyen vegyi anyagot juttatnak a légkörbe. Szűcs Róbert egy paranormális jelenségekkel foglalkozó újság főszerkesztője, ezért munkája során hihetetlen és megdöbbentő eseményekkel találkozik. Számítógépén éppen a leglátványosabb ilyen permetezős, vagy angolul chemtrail észleléseket mutatja. Róbert már Magyarország felett is észlelte ezt a jelenséget. Mentem kutyasétáltatás közben, fölnéztem az égre, és döbbenten vettem észre, hogy össze-vissza van így hálózva, gyorsan előkaptam a telefonomat, és készítettem bele néhány képet. Az összeesküvés elméletgyártók szerint a repülők valamilyen vegyi anyagot permeteznek a légkörbe, aminek egészen döbbenetes hatásai is lehetnek. Üvegházhatásnak a csökkentése, a másik, hogy az időjárás befolyásolni lehet, de ennek ez teljesen egyértelmű. Az egészségre ártalmas valamit, tehát az embereket is meg lehet fertőzni, vagy ilyen dolgokkal, amiket eljuttathatnak hozzájuk. És a harmadik, a legszélsőségesebb, ami esetleg olyan vegyszereket, olyan anyagokat juttatnak el egy-egy adott területnek a teljes ökoszférájába, amelynek a hatásait most még nem tudjuk felmérni, de esetleg azzal jár, hogy sok millió, vagy alkalmasint milliárd embernek a halálában járhat. Ezek csinálják ezt a úgynevezett vortexet, onnan is jön a fehér. Pető György hivatásos pilóta, több ezer óra repüléssel a háta mögött. Ő hajmeresztőnek tartja ezt az összeesküvés elméletet. György szerint elképzelhetetlen, hogy bárki, a pilóta és a személyzet tudta nélkül bármilyen anyagot felvigyen az utasszállítókra. Ez az egész, ez egy nonsens, tehát a repülőgépen csak üzemanyag van, és az üzemanyagnak gyakorlatilag nagyon egyszerűen a kicsapódása, a kondenzációja egy bizonyos magasságon és egy bizonyos hőmérséklet alatt okozza ezt a jelenséget. A chemtrail hívők szerint speciálisan átalakított utasszállító gépek permetezik az eget. Szerintük erre az is bizonyíték, hogy egyre gyakrabban és valamiféle rendszerben figyelhetők meg az égi csíkok. A pilóta szerint viszont ennek az az oka, hogy most már nincsenek klasszikus légifolyosók, a kondenscsíkokat pedig az aktuális környezeti viszonyok befolyásolják. Felhőhöz nagyon hasonlatos állagú látványt vagy képződményt. Egyébként én magam is találkozom, tehát a repülés közben, hogyha mondjuk előttem átrepül egy repülőgép, előttem 2-3 perccel, akkor is én még belerepülök ebbe a kondenscsíkba. De ez nagyon függ, tehát vannak olyan napok, amikor mi sem húzunk csíkot, és vannak olyan napok, amikor gyönyörű csíkot húzunk. Tehát ez, mondom, ez függ a légköri és a hőmérsékleti viszonyoktól. A meteorológus Németh Lajos az eget pásztázza, kondenscsíkot keres. Ma egyébként keveset láttunk, azok is szinte azonnal eloszlottak. Lajos azt mondja, ennek abszolút tudományos magyarázata van, és nem az, hogy ma nem permeteznek. Ám az biztos, hogy már több mint 50 éve próbálkoznak vegyi anyagok segítségével befolyásolni az időjárást. Nagyon sok országban, Kínában, Indiában, aztán Ausztráliában is, és az Egyesült Államokban, Oroszországban kísérletek, de már nem csak kísérletek, hanem gyakorlati módszerek is vannak erre, hogy megpróbálnak egy adott térségre nagyobb csapadékmennyiséget lejuttatni a meglévő levegő nedvesség tartalmából. Kollégánk egyébként elárulta, hogy az összeesküvésekben nem hisz, de a kondenscsíkokat ő is szokta figyelni. De ha nagyon sok van és nagyon szépen látható, az azt jelenti, hogy abban a rétegben magas a nedvességtartalom, és különösen melegfrontnál, amikor a melegfront érkezik, a melegfront csapadéka jön, akkor már látható, hogy a melegfrontnak a magasban, tehát 8-10 ezer méter magasságban a nedvességtartalma már ott van, tehát jelzésértékű, úgymond előrejelzésértékű a dolog. Az efféle felvételeket az összeesküvés hívők internetes fórumokon osztják meg egymással, a különös csíkok létére azonban nehéz egyértelmű magyarázatot találni.